Szevasztok gyerekek, ez egy kurva váratlan videó lesz, mert ugyanis 4-en fogunk játszani egy rázós cuccal, amit most szereztem. Mutatom, hogy néz ki. Szóval mi ma ezzel fogunk nektek itt lőni egy videót. Van extrém fokozata, meg normál, ráz, és 4 ilyen kar van. A játék lényege pedig annyi, hogy a 4 karból 4 ember ugye megfogja szépen mindenki egy kart. A karon van gomb, a játék közepén a fehér nagy gomb bevillan pirosan, és mindenki kezébe azt a kart akkor kell megnyomni, hogyha zöldre vált az a kis lámpa. Valaki legutoljára későn nyomja meg, akkor azt ugye fogja, azt szépen megrázza, de mi az extrém fokozaton fogunk játszani, ugye élménydús lesz az egész. Kezdhetünk játszani. Az elsőt úgy kezdjük, hogy normál sokkon egyesen 3 playerbe, mert a negyedik farsul a kamera mögött. Nem tudom ki az. Egyes. És akkor itt az egyik player, itt a másik player, ott a harmadik player. Én elveszem az enyémet. Ti is vegyétek el a tiéteket. Hogy lehet? Anyádat, megáll a szívemben! Késztek? Gyere vagy! Azt akkor kezdjük, hogy Nem mered. ha zöldre vált meg kell nyomni ezt a gombot itt, és akkor Ne nyomd nem tudok megbaszni. Na gyerünk! Kapjátok föl kezetekbe. Ha nem érsz a főtöz, akkor nem basz meg. Vagyis a villanypászor az úgy működik. Ez úgy néz ki, mint egy villany. Na gyerünk már! Várjál, fogjátok meg. Akkor indítom. Na gyerünk! Fogjad! Várjál már. Kapcsolod már, már hangjától. Mikor olyan ilyen halálos hangja van. És sátán is te geci. Na gyerünk, sátán Pisti. Na induljál. Beszart. Fogod, azt megnyomod. Gyorsan kell megnyomni. Ha zöldre vált megnyomod, azt téged már nem fog megbaszni. Megnyomtam. Na gyerünk. Biztos. Fogjátok már. Ah. Megyünk amúgy. Gyerünk már. Nem akarom. Na! Indítsd el ezt a gombot te. Biztos, hogy én nem. Ezt te indítsd el. Indíts, ne! Na fogjad, fogjad! Várjál. Fogd már meg! Mi az a geci, nem lett kikapcsolódni? Nem. Én megnyomtam. Hát jó, de te egyedül voltál, valamelyik megrált. Nem valamelyik megráz, aki fasz, nem. Akkor ilyenkor mind a kettőt megvágja. Nem. Egyet vág meg, olyankor még nem vágja meg így. Akkor random. Ja, na, zsák. Random. Aki legutoljára nyomja meg. Valakinek bele kell szikszalagozni a kezébe. Ez a leggyengébb fokozat, ez nem basz. Nem a fasz, nem. Nem. Na. Úgyis megrált. Fogjad. Itt lesz a piros csik. Gyerünk már. De az a jó, Fogóval hogy megnyom. Geci, fogod ki meg. Aztán elhozódna a fogó. Olyan, széttörünk, geci, na. Fogd már meg! Jó, menjen. Kurva Isten faszán. Várjál. Hajrá. Figyelj. Kik ezek te? Jó, nem rázott. Ez így volt rajta majd Nem rázott nagyot, hanem csak élet. Nekem azt vált, geci, hogy ide basztam a lábamra. Geci, az összes be volt így feszülve. Geci, de tudod milyen szörnyek már mikor? Várjál. Hát, hogy rögget az faszán. Két kört nyomunk ebbe gyengéből, na gyerünk. Várjál. Anyukádat. Mikor indítetek. Ne csináld. Úgy de nem megyek. Gyerünk!
Geci. De így feszülök, geci. Ne dobjátok ti el ilyenkor, vagy csak a már érzed. De megijedtem. Fogjad. Várjál, mert most csípik a kezem, összecsaptam olyan Csípik a kezem. De megijedtem. Most te nyomod meg-e? Na, fejed. Én nyomom, mert most Gyere. nem nyomtam, nem fogom. Hogy szok ki? Miért kell ilyen korán? Ez mi, hogy mindig ilyen sokáig? Nem tudom. Mert váratlanul nyomja. Oh! Megint engem baszott meg, Geci. Aha. De azt megsinyomja, mert eldobja. De ahogy egyből Megnyomtam. Ahogy izél, akkor egyből. Jobb helyig volt. Na gyerünk, következő fokozat. Anyádat! Hát amúgy már. Ja. Hogyne. Oh, geci. Egyből rázolsz! Ó, geci. Ó, lejátszod már magadat, tehát én így fogtam a kezembe az egészet. Várjál. Geci, normál játék és egyes fokozat, geci. Geci, már lehet, hogy megbaszom. Ki tudja. Geci! Amúgy ez nem olyan nagy, még csak megijedsz hirtelen, Tudom, geci. csak megijedsz, de csak magyarázol, na. Na, ez nem is olyan rossz. Ez nem jó. Ez az első államfokozat. Még egyszer, légy. Nem, amúgy ez tényleg nem fáj. Várjál. Az egész jön, amúgy. Kicsivel erősebbek, ez jó. Na. Geci. Megijedsz hirtelen. Aha. Júj! Geci! Ez kicsit megvolt rá, most eldobtam. Jaj. Ja, tudsz. Nem mert hogy szádba tartod még így a De gombot. már se nyomtam. Szoktunk. Fogjad. Fogd meg! Várjál. Mi van, geci? Fiam, geci. Fiam, geci. Geci! Anyádat! Geci. Középső ujjamat nagyon megcsapta. Ezt az ujjamat te látod? Szóval fogjad már a kezembe. Kurva anyádat! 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 Áld meg a kettesre! Jó, szok le! Fogjátok már! Budázni! De átadtam Fogjad kettőt. már! Téged fog megbaszni, Buda! Fogjad! Miért fog meg? Fogd meg! Fogd meg! Azért mert. Fogd meg! Most már nem fogom meg. Fogd meg! Már nincs idő. Mondtam. Nem minket basznak, hanem őt. De az enyém ki? Ja, nem Fogd már kapcsolt, meg. jó. Na. Hogyha villog, Kettős, ez nagyon pici fizé. Aki névvilágít utána, az bassza meg. Nem. Mert nálam meg Nem, elment ezt a téged, fény. úgy is tudjuk. Nem, hát gondolom földhöz basztad azt azért, mint a fény. Állított. Gyerünk. De ennek szerencséje volt, mert pont nem fogtam azt. Nem, amit tavaly a fasz már nem fogtad, így tudtuk, hogy senkit nem fog megbaszni, csak téged. Na gyerünk, fogjátok. Hogy izé. 14-en fölüliek nem használ, vagy használhatják. Menjünk haza. Megyek. Én nekem nem szabad akkor. Jó Isten faszát, elterelte a figyelmet, bassza. Amúgy ezt De csak még pont nem- akkor csapódott, amikor De szépen. attól megijedtem, meg nem figyeltem. Odafigyeltem, geci. Kik ezek, te? Fiam, geci. Fiam, geci. Fiam, geci. Na? Na gyerünk, fogjad. Na, fú, de Fogjad teszem a már. fejed, de rád figyel. Fú. Fölidegesítik, nem akarja fogdosítani. Ez az, de jó, nem mindig van az. Melyik a milyen? Hogy hívják a félelmetelőzés álma? Ne fossál már. Jó, ki ez a fiú? Nagyon veszek. Na gyerünk. Geci, már nem akarom. De geci! Úgy voltam faszal. De miért dobjátok el, geci egyből? Nem tudom. Pont amikor hogy eldobom, akkor még megbasz az ujjam. Azt hittem, hogy engem. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a fostos videót ezekkel a
majomgecikkel. Fiamgeci! Fiamgecikkel. Rendesen! Ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy Hát, lájkot. Szóval, Még nem jövök az biztos. Sziasztok.